Üdvözlök mindenkit, a mai videó témája a legmanipulatívabb pszichés zavarok. A manipulatív viselkedés az számos mentális betegséghez kapcsolódik, különösen azokhoz, amelyek a személyiségzavarokkal járnak. A személyiségzavarok B csoportjába kell csak elmennünk, ugyanis ezek a személyek, akik itt a B csoportban vannak, a leginkább manipulatívak. A Cluster B csoportban megtalálhatjuk a narcisztikust, ott van a borderline, ott van az antiszociális személyiségzavaros, hétköznapi nevén a pszichopata, és még ott van a hisztrionikus is. Kezdjük a narcisztikusokkal. Mint tudjuk, a narcisztikusok azok kiváltképpen hajlamosak manipulatív viselkedésre, amely a saját nagyságuknak az érzése, és legfőképpen az empátia hiányuk táplál, tehát az ilyen személyek azok nagyon mélyen hisznek a saját különlegességükben, egyediségükben, felsőbbrendűségükben, ami miatt úgy érzik, hogy nekik joguk van bármihez, joguk van kihasználni másokat a saját céljaik elérése érdekében. Ez a manipulatív viselkedés egy narcisztikusnál, ez különféle manipulatív technikákban nyilvánul meg, melynek célja az áldozat kontroll alatt tartása. A narcisztikusok egyik leggyakoribb manipulációs módszere a gázlángozás. Ez egy pszichológiai manipulációs technika, amely során a narcisztikus úgy manipulálja az áldozatot, hogy az áldozat az kételkedjen a saját valóságában, az emlékeiben, tehát hogy megkérdőjelezze a saját mentális épségét. A gázlángozás során a narcisztikus az hamis információkat közöl, tehát tagadja az előzőleg elhangzottakat, vagy a megtörtént eseményeket, egy olyan módon befolyásolja ezzel az áldozatot, hogy az elbizonytalanodjon a saját ítélőképességében, a saját mentális állapotában. Ennek következtében az áldozat az egyre inkább függővé válik a narcisztikustól, mivel úgy érzi, hogy csak ő képes megérteni és értelmezni a valóságot, tehát az áldozat az már nem bízik a saját emlékeiben. Viszont azt is el kell, hogy mondjam, hogy Sam Vaknin az nem ért egyet ezzel az állásponttal, tehát Sam Vakninnek az a véleménye erről, hogy a narcisztikusok azok nem igazán alkalmazzák szándékosan a gázlángozást, mivel a memóriájuk az nem folyamatos, tehát meseszövést, konfabulációt alkalmaznak a narcisztikusok a kiesett memória részecskéknek a betöltésére, azért, hogy egy egységes memóriát kapjanak. Ezzel viszont az a gond, hogy a meseszövés, amivel ezeket a kiesett kis memória darabokat feltöltik, ezek fiktív elemeket tartalmaznak, tehát nincs köze a valósághoz. Tehát így Vaknin szerint a narcisztikus az sokszor nem gázlángozik, bár úgy tűnhet, mintha teljesen tudatosan csinálja, de mivel egy narcisztikusnak a memóriája szakadozott, így ez nem tudatos nála, mert a konfabuláció az fiktív. Sam Vaknin szerint a teljesen tudatos gázlángozást, akik alkalmazzák, azok a primer pszichopaták. Narcisztikusokkal kapcsolatban meg kell említeni, hogy kihasználják mások gyengeségeit és mások vágyait is, mert előszeretettel alkalmazzák a jövő színlelés manipulációs technikát is. Ez azt jelenti, hogy pontosan tudják, hogy hogyan érjék el, hogy mások az ő céljaik eléréséhez a szükséges döntéseket hozzanak, tehát lefest ilyenkor nagyon gyakori egy tökéletes jövőképet eléd a narcisztikus, te meg ettől aztán elalélsz, és hát azt lehet mondani, hogy ilyenkor már is játékban vagy. Vagy meg lehet említeni, hogy egy narcisztikus az felfedezheti, hogy valaki nagyon vágyik az elismerésre, vagy szeretetre, tehát szeretet morzsákért is bármire képes, és ezt felhasználva manipulálja ezt az adott szemét, hogy az végül alávesse magát az ő akaratának. Ezen kívül a narcisztikusoknál megfigyelhető, hogy gyakran alkalmaznak dicséreteket, bókokat, természetesen célirányosan, hogy elnyerjék mások bizalmát, hűségét, amelyeket aztán később természetesen a saját érdekeik szerint kihasználnak. Narcisztikusok manipulatív technikáinál még meg lehet említeni a bűntudatkeltést, hamis ígéretek, és hát a valamilyen helyzeteknek az elferdítését, tehát gyakran használják fel az emberek érzelmeit, hogy elérjék a céljaikat, miközben természetesen figyelmen kívül hagyják mások érzéseit, szükségleteit, és az ilyen viselkedés természetesen hát az igen komoly károkat okozhat az áldozatok mentális egészségében, mivel azok állandóan kételkednek a saját
értékeikben, a saját képességeikben, megkérdőjelezi az áldozat saját magát. Narcisztikus személyiségzavar diagnosztizálása és a kezelése az igencsak kihívást jelenthet a legképzettebb pszichoterapeuták számára is, mivel az érintettek eléggé ritkán ismerik el a problémáikat, és gyakran elutasítják a segítséget a narcisztikusok, mondván, hogy velük az ég adta világon semmiféle gond nincsen, azonban a terápiás beavatkozások, különösen a kognitív viselkedés terápia, de sokféle pszichoterápiás módszerek vannak, ezek hasznosak lehetnek abban, hogy a narcisztikusok felismerjék és megváltoztassák ezeket a rendkívül káros viselkedési mintáikat. Az áldozatoknak rendkívül nehéz felismerni ezeket a különféle manipulációs technikákat, és akkor menjünk a következőre. Itt van nekünk az antiszociális személyiségzavar, hétköznapi nevén a pszichopaták. Ez is egy nagyon súlyos mentális állapot, amelyet kísér természetesen a manipulatív viselkedés, tehát az ilyen személyek, a pszichopaták nagyon is hajlamosak mások kihasználására, kizsákmányolására, és gyakran bűncselekmények elkövetésére is használva áldozataikat. Az antiszociális személyiségzavarban szenvedők, azok jellemzően állandóan hazudoznak, csalnak, felszínes bájt mutatnak, elérjék a céljaikat. Sam Vaknin szerint minden pszichopata az egyben narcisztikus is, de nem minden narcisztikus pszichopata. Ezért, mivel minden pszichopata az egyben narcisztikus is, nagyon sok az átfedés az antiszociális személyiségzavar és a narcisztikus személyiségzavar között. A pszichopaták manipulációs technikái azok egy igen tág spektrumon mozognak, tehát nagyon sokrétűek, ezek közé tartozik a felszínes báj, tehát azt lehet mondani egy primer pszichopatára, hogy ők a tökéletes emberi kaméleonok, melynek a célja természetesen az, hogy másokat magukhoz vonzanak, elnyerjék a bizalmat. Sok esetben, mint már említettem, hazudoznak, csalnak, csak hogy előnyhöz jussanak, vagy hogy elkerüljék a felelősségre vonást. Tehát a pszichopaták azok gyakran nagyon karizmatikus személyek, tehát képesek nagyon meggyőzően előadni magukat, ez pedig lehetővé teszi számukra, hogy másokat nagyon hatékonyan, könnyedén manipuláljanak. Ez a primer, tehát az elsődleges pszichopatákra jellemző. Pszichopaták is nagyfokú empátia hiányt mutatnak, mindenféle lelkiismeretfurdalás nélkül teszik, amit tesznek. Ez azt jelenti, hogy abszolút nem érzik magukat felelősnek a tettei következményeikért, és nem veszik figyelembe a mások érzéseit, jogait, ezeket teljesen figyelmen kívül hagyják. Pszichopaták hajlamosak lehetnek az impulzív, agresszív viselkedésre, akár egy narcisztikus is, amely tovább fokozza a manipulációs hajlamaikat, de ez sem minden esetben igaz, tehát ez sokkal inkább jellemző egy szociopatára az agresszív, impulzív viselkedés, aki nem érti igazán a különbséget, hogy mi a különbség a primer pszichopátia és a szociopátia között, az nézze meg a pár napja feltett videómat, ahol itt részletekben menően elmagyarázom ezeket a különbségeket. A pszichopátia kezelése is hasonlóan nagyon nehéz, mivel az érintettek azok nem látják be a viselkedésük problémás aspektusait, és ritkán kérnek önként segítséget. Menjünk a következőre. Borderline személyiségzavar. Ez is egy nagyon komplex mentális állapot, amely intenzív érzelmi reakciókkal és instabil drámai kapcsolatokkal jár főként. Bár a borderline-oknak a manipulációja az sokszor nem szándékos, de azt lehet mondani, hogy mégis rendkívül jelen van a viselkedésükben, tehát a borderline-ok is gyakran nagyon manipulatívak, hogy elkerüljék az elhagyást, és hogy kezeljék a belső feszültségeiket, az érzelmi instabilitásukat. Borderline személyiségzavarban szenvedők érzelmi intenzitása és instabilitása miatt gyakran használnak manipulációs technikákat, mint például a bűntudatkeltést, vagy különféle drámai viselkedést, hogy biztosítsák a másik fél figyelmét és kötődését. Ezek a technikák náluk azt lehet mondani, hogy inkább ösztönösek, az intenzív érzelmi állapotoknak a következményei, nem pedig tudatos döntések náluk. Például egy borderline személyiségzavarban szenvedő személy az egy erőteljes érzelmi reakciókat mutathat, amikor úgy érzi, hogy a másik fél az most éppen távolodik tőle, és ezeket az érzelmeket felhasználhatja arra, hogy a másik személyt valamilyen manipulációs technikával, de maradásra bírja.
A DSM-5 szerint az Amerikai Pszichiátriai Társaság által kiadott diagnosztikai és statisztikai kézikönyv kritériumainál megtalálhatjuk az érzelmi instabilitást, intenzív viharos kapcsolatokat, identitászavart, impulzív viselkedést, önkárosító viselkedést, és nagyon jellemző a borderline-okra még a krónikus üresség érzete is. Noha a manipuláció az itt már nem szerepel, tehát külön definíciós jellemzőként a DSM-5-ben, a borderline személyiségzavarral élők viselkedésében, ez mégis gyakran megfigyelhető. Ez a manipuláció náluk sok esetben az érzelmi fájdalom kifejezésének egy módja, és nem pedig egy tudatosan irányított cselekvés, mint egy pszichopatánál vagy narcisztikusnál. A dialektikus viselkedés terápia például különösen hasznos lehet a borderline személyiségzavar kezelésében, mivel ez segít az érzelmi szabályozásban, az interpersonális kapcsolatok javításában. A pszichoterápiás eljárások során páciensek azok megtanulhatják, hogyan kezeljék az intenzív érzelmeiket, és hogyan kommunikáljanak hatékonyabban másokkal, elkerülve a manipulációs viselkedést. Összefoglalva a borderline személyiségzavarban szenvedők manipulációja sok esetben az nem szándékos, hanem az intenzív érzelmi reakciók és a kapcsolatok iránti, mondhatni, hogy nagyon mély félelmeknek a következménye, de így vagy úgy azt lehet mondani, hogy a manipuláció az náluk is jelen van, hát vélt vagy valós elhagyásra, hát is gyakran fenyegetőzik egy borderline öngyilkossággal, hogy a partnert maradásra bírják, ugyanis a borderline-oknak az egyik legnagyobb félelme, hogy elhagyják, és ezért szinte bármit képesek elkövetni, hogy ez az elhagyás ez ne következzen be. Elérkeztünk az utolsó szereplőkhöz. Machiavellizmus, a sötét triád egyik szereplője, manipulációval, kihasználással, erkölcsi megalkuvással jellemeznek főként. A machiavellizmus a nevét Niccolò Machiavelli, olasz politikai filozófusról kapta, akinek írásai, különösen a Fejedelem című műve, ami az erőszakos és a manipulatív politikai taktikákat népszerűsítette. A machiavellizmusról csináltam egy részletesebb videót még korábban, ennek a videónak a végére, majd beteszem ide az ajánlott videók közé, akit érdekel bővebben a sötét triád, az nézze meg. A machiavellista személyek azok előre megtervezett módon manipulálnak másokat saját céljaik elérése érdekében, és ők is teljesen figyelmen kívül hagyják az erkölcsi, etikai normákat, tehát ezek a személyek, ezek rendkívül számítóak, hidegfejűek, hidegvérűek, nagyon erős hajlamot mutatnak a manipulatív, megtévesztő viselkedésre, hogy megszerezzék a hatalmat és az irányítást, és nehogy nem is, hogy megszerezzék, hanem hogy meg is tartsák ezt. Legfontosabb jellemzői közé tartozik a megtévesztések, hazugságok, félrevezetések, valamint természetesen a más emberek érzéseinek, szükségleteinek teljesen figyelmen kívül hagyása, jellemző rájuk a felületes bájés, akár csak egy primer pszichopatára. A machiavellizmus hát különbözik főként a narcizmustól abban, hogy a machiavellisták azok nagyon hosszú távú, előre megtervezett stratégiákat alkalmaznak, míg a narcisztikusoknál megfigyelhető sok esetben nagyon impulzívan cselekszenek, és a saját nagyságuk iránti igényből fakadóan viselkednek úgy, ahogy, tehát manipulatívan. A machiavellista személyek viszont minden lépésüket nagyon alaposan megtervezik, hogy maximalizálják előnyeiket, és minimalizálják a kockázataikat, hogy nagyon sok primer pszichopatára ez ugyanúgy elmondható. A machiavellizmus az együtt jár a szociális és az érzelmi manipulációval, tehát az ilyen személyek azok megfigyelhető, hogy gyakran használnak hézelgést, különféle hazugságokat, más megtévesztő taktikákat, hogy másokat irányítsanak, kihasználjanak. A machiavellisták az empátia és erkölcsi érzék hiánya miatt nagyon könnyen manipulálhatnak másokat, de ők sem éreznek semmiféle bűntudatot ez miatt. Ezek a manipulatív technikák náluk számos területen megfigyelhetők, beleértve a munkai környezetet, politikai színteret, és természetesen a személyes kapcsolataikat. Egy machiavellista vezető könnyűszerrel el tudja nyerni a munkatársai bizalmát, támogatását, hízelgéssel és különféle manipulációs technikákkal, miközben valójában csak a saját előrejutását tartja szem előtt. Politikai szintéren pedig az ilyen személyek azok manipulálják a közvéleményt és a politikai ellenfeleiket, hogy a hatalmat szerezzenek,
és ezt meg is tartsák. A machiavellizmus tehát egy rendkívül manipulatív és kizsákmányoló viselkedési minta, amely az erkölcsi és az etikai normák figyelmen kívül hagyásával jellemezhető. Machiavellisták céljaik elérése érdekében azt lehet mondani, hogy szinte bármit megtesznek, és azt is elmondtam már, nagyon fontos, hogy hosszú távú és előre megtervezett stratégiákat alkalmazva a hatalom és az irányítás megszerzésére és fenntartására, mindezt hidegvérrel, nem pedig impulzívan. Hát ha a mentális betegségeket nézzük, mentális zavarokat, akkor ezek a mentális zavarok a leginkább manipulatívak. Ennyit mára, én köszönöm a figyelmet, ha informatívnak találtad, akkor nyomj egy lájkot, csatornámra nagyon sok videóban már feltöltve több mint 300, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét!